Szép estét! Oké, szia! Igen, szia! Szisz! Találkozni akar és késik. De először szeretnék rátérni a nadrágodra. Mackók és kisvonatok? Komolyan? Si-hu-hu. Kinek írhatom alá? A legnagyobb rajongóinknak. Karkötőt a gyönyörű barátnőjének? Ó, nem, mi nem vagyunk. Ő nem is az esetben. Mi? Tessék, mindenkinek bejövök. Sosem vagy itt időben. Honnan jöttél az 1900-as évekből? Már értem, miért vagy szigli. Mi? Hűha, nem számítottam ölelésre, de ez... Hé, oké, higgadj le! Azt hittem viccesnek találod majd a bábut, de látom, hogy tévedtem. De azért szebb helyen is randizhattunk volna. Randi? Nem, fúj! Te meg miről beszélsz? Ez nem azt jelenti... olyan öreg vagy. Én a karkötőért Igen, nyúltam, nem a... karkötő. Oké, régóta furdal a kíváncsiság. Miért van a madáron egy kis kalap? A tigrisnek csináltam, de a madár mindig elveszi.